Srácok, annyira köszönöm. Már 20 felirat, 29, még csak most veszem észre. Atyelezés, már be is nyomták nekem a csengőt. Igen, Kamila átváltoztatta ízét. És ja, benyomták nekem a csengőt 29-en, azaz 29-en. Wow. De még jobban ilyeszkozzatok fel. Szóval, ja, nagyon köszönöm, és nézzétek meg a legújabb YouTube sorozatomat, mert már kezdtem egy pár új YouTube sorozatokat felrakni. Például, hogy felraktam azt, hogy én hogy nézek ki, amikor felestem, és az orvos így lábamat készíti. Meg van ilyenem is, hogy várjatok, van olyanom is, hogy keresd ki a smiley-d a kedvenc színed, és az olyan típus vagy, amilyen smiley rajta van a kedvenc színeden. Én például, hogy mindenen nevetek, oda is van, írhatjátok. Ott van mindenhova össze-vissza írkálni, a fehért azt olvassatok el. Rosszul írtam le, mert ugye a kommentes izék azok bele izélnek. Hát ott van lilával nekem odaírva, hogy mindenen nevetem, mindenen nevetek. Szóval, ja, nézzétek meg az összes videóm, én arra izélek, és írjátok meg kommentben, melyik játékot választatok inkább. Szóval, igen, és csak 5 felirat, már ez rég volt, ez rég. Szóval, ja. Itt vannak a videók, sok rajta a megtekintés, úgymond. Erre egy like van, arra ott. Szóval, ja. És erre a videóra, erre hülyéskedjetek velem. Ezt kellett volna elsőnek megnéznetek, mert ez volt az első videóm. Szóval, ja, erre egy